bögönye legyen. Nálád ugye nem ismerem ezt a bögönyét. Van ennek valami más neve? Karikás Márton vagyok, Marci bácsi. Nem magának, hanem a bögönyének. Ja, hát azt mondják Tecsonyának, de hívják a Csibókának is. Sajnos így sem ismerős. Ilyen embert raknak ide táplálni felelősnek. Azt tessék elárulni, hogy miből készül. Jó, azt tegyenek bele, mert nem bírja a gyomrom. Ez valami főéce? Nem, ez csak ezért, mert így bekapkodja. Mindjárt megmondom, hogy mit tetszik be. Fiatalember most csúnyát gondol, megveri a jóisten. Tessék parancsolni, mit tetszik be. Tessék választani. Micsoda? Félsze farta sétál. Mi ez? Kolda beállt? Nem, Gordon Bleu sampával és sárgával töltött szertés. Szegény sertés. Visíthatott, amikor a sajtot beletuszkoltál. Várjon, mégsem az. Risotto. A falumban is van egy ottó, Kovács Ottónak hívják, hogy merákember. Nem, a risotto zöldséges víz. Tőkehal! Nem is tudtam, hogy töke van a halnak. Ez a tehál nagyon finom, hozhatod egy szeretet belőle? Várjon már, ha ide tolta a papám elé ezt a könyvet, hadd olvassam már. Tessék csak elolvasni, mindjárt visszajövök. Maradjon csak itt, úgy megkedveltem ezt a bombaképit. Ez itt mi? Söntésétterem? Ez a éttermünk neve. Én meg mihogy nem rendeltem egyet. Mondja, húsétel van? Mire gondol? Olyat, amit a fogsorommal el tudok rágni. Érted, mire gondol? Marha, sertés, hal. Dehogy már felsorolja nekem az egész állatkertet. Hozzon nekem egy szelíd tehénszeretet. És milyen köretet hozhatok hozzá? Köret az nem kell, csak rizsát. Rizsátat hoztam. Rendben, akkor egy só fel, sárgény, Várjon, mégsem azt az. Bácsi, tessék, vigye már eldönteni, két asztalnál is várnak. De olyat hoz nekem egyet. Inni akar, Jóska, mit hoztál a kettesre? Bögönyét. Bögönye. Abnál diaros sem. Hellóka! Pálinkás, jó reggelt! Nagyon tetszik nekünk ez a tanyag. Jönnénk ide, de lenne pár kérdés. Wifi van? Most már nem, igen. A wifi az mobil internet. Hát nálunk csak ilyen mobilbudi van. És az mi? A rádiónat legugolsz. GPS jel van. Az volt, csak megpenészesedett. Bluetooth csatlakozás. Ide már nem jár a vonat. Akkor is elkommunikáltok. Twitter, Facebook, Instagram. Rendesen pletykával, amivel mással. És gamepartit lehet rendezni. Ott van a gémeskut, meg kell nézni. Nem tudom, hogy működik-e. Miért hívják gémeskut? Mert gém van benne. Igen? Azt hozza fel a vizet a kútból. Nagyon okos állat. Okosabb náladban meg. Program lehetőségek mit vannak? Van ilyen cigányzene a téren. CD-ről vagy MP3-ról? Rendesen cigányról. És más? Néptáncoktatás, Mi kell hozzá? lábad. Értem. És ennyi esetleg? Enni lehet, van ilyen hagyományos ökörsütés. Mitől hagyományos? Hát, hogy meg kell sütni az ökröt. Meg kell lenni. Akkor milyen nem hagyományos? Hát, hogy az ökör süt meg minket. Meg még van még ilyen bográcsozás. Ó, ez nagyon jó. Elmondhatom a munkatársainak, hogy lesz ilyen bográcsozási lehetőség. Előlnem. És mit mondjak a laktózérzékeny, gluténérzékeny és vegetáriánusoknak? Hát, hogy itt éjjel fognak rögleni. És inni? Inni lehet. Az idén egyfajta bort csináltam. Milyen? Szóval muskotályos, kadarka, melló, aszusz. Mivel csináltam? Nagy mixerével így még. Milyen kényelmű feltételek vannak? Gondolok itt a hideg és a meleg vízre. Ó, az van, télen hidegvíz, nyáron meleg. Milyen sportolási lehetőségek vannak? Utás a kombány után, Enni lesz fémebb is. utás a kombány elől. Ez hogy bejönnék? Mit ajánlás csapat összerállni? Nagyon jó, nagyon jó.
Csókolom Géza bácsi. Csókolom Géza bácsi. Arany kislánytál, megyelem áttam lett nekem, de megöltetek, de így alatt a tiszteket. Levelet hoztunk Géza bácsinak, és önnek csókoltatja Géza bácsi. Na lássuk, mit ír anya. Eljött a lány, miért sírsz? Mert anya azt mondta, sírjak, legyek szomorú, mikor eltudom a levelet Géza bácsinak, hogy megsajnál lenni. Ezt mondta anya. Igen, de tessék kamera elolvasni a levelet, mert nem tudod sokáig bőrni. Nem kell bőrni. Dehogy nem. A bőgés a legfontosabb. Azért küldték velem, mert úgy tud bőgni, hogy az ember idegeire megy. Akkor ne bőgj már, mert idegesít. Az a jó. Anya azt mondta, sírjak, bőgjek, még Géza bácsi pénzt nem ad. Ne szaggatlan, ha csak ide az olvasó szemüvegemet. A pénztárcája hol van? Azt ne adjam oda? Ne, egyelőre csak a szemüvegemet. Jó van, tessék, akkor én nekem azt mondták, hogy pénzt fogok kapni. Légy türelemmel. Most nem bőgök, hogy ne zavarjam Géza bácsit az olvasásban, mert ez fontos. Az apa egy érdekes dolgot mondott, hogy Géza bácsi a fogához veri a vörös. Tessék csak nekünk megmutatni, hogyan is csinálja. Ilyeneket mondanak rólam, megáll az öcsem. Jaj, ne tessék megállni az eszének, még végig nem olvasta a levelet. Úgy tudjátok, mi áll ebben a levélben? Persze. Anya és apa órákig tanácskoztak, hogy mit kéne a levélbe írni, hogy Géza bácsi pénzt küldjön. Hát, ahogy elnézem, ruhára is kérhetnétek. Ilyen kilőtt éjszakat ruhába járnak nekik. Hát pedig ez a legújabb kollekció hány, mert tegnap hoztak után. Ezek után azt remélhetett pénzt kaptok tőlem. Dehogy is, azt senki sem reméli. Anya azt mondta, az utóbbi időben úgy meglágyult a... Szíve? Nem, az agyam. A Géza bácsinak megvan mind a két lába. Apa azt mondta, hogy Géza bácsi fél lábon már a síkban van. Ez minden felül, most már biztos nem adok egy vasat sem. Nem baj, hogyha Géza bácsi nem ad pénzt. Anya azt mondta, nem baj. Nem, egy vasat sem adok. Anyának legalább helyen van az eszek. Azt mondta, hogy majd elkölti a kocsmába. Úgyis minden nap odajár. Anyám... Igaza van anyámnak. Gyertek, elveszek nektek egy fagyit, de azt a pulót húzzátok le a fogra.
Szia Géza, látom, hogy nem egyedül jöttél. Unokám? Nem, Amerika lány vagy. Őre megszaporodtunk, ki az a sok idegen? Én nem ide akartam, én csak rossz buszra szálltam. Engem meg a főnök küldött, de lehet nem itt tartjuk a csapatékítést. Az utak sem a legjobbak. A közlekedésről ne beszéljünk. A motorom is bedögött, azt tudom, hogy pont innen hazajut. Van egy ötletem, két jóval. Ma este két melóban megyünk megdörögött a sofőr, egy olyan, a jó kedvünkben szálljon, a többi visszajött, jól, ma este két melóban megyünk megdörögött a sofőr, egy olyan, a jó kedvünkben szálljon, a többi visszajött, jól. Ilyen este, ne felnőttünk a helyre, utána egy kocsma, elmehetünk róba. Mit kéne most tenni, haza kéne menni, ez a kőből, azt a kéne